Alex. Na nyisd a Bézel. És kinyitjuk. Én is kinyitom. Alex, akkor légy szíves, ne. No, nem nyitnád? Dávid már kinyitotta az öbét, Alex. Nem tudom, lehet inkább nem kéne indexelnünk. De nem szkemmelek, Alex. Egyszerre elviszitek. De engedj be, Alex, a bészedbe. Várjál, csak gondolkozom. Akkor felmegy és itt eltávoltál. Na, Alex, nyisd már. Gondolkozhatok egy kicsit. Igen. De be fogsz szkemmelni. Nem fog. Chat, írjátok meg, hogy elindexeljük szerinted a 2,1-be és Rainbow Last Secret-et, Bubble Effect-tel, meg izéval, Glitch. és a 800 millás garamát indexeljük szerintetek egyszerre? Ki ne tegye? Belingem. Na, Alex, beengedném, ez enyém már nyitva van. Ó, Istenem. Nyisd ki, Dávid, nyisd ki! Már nyitva. Nyitottam. Nem, nincs nyitva, Dávid! Nyisd ki neki. Nincs nyitva. Ki van? De Ki nyitva van most már ki van. Egyszerre tényleg. Most kinyitottam én is. De Alex, ne. Ha megfogod, én csak akkor fogom. Szőnyeggel, Dávid, menj oda. De Alex, ne szkemmelj! Itt vagyok. Ha megfogod, csak akkor fogom fogni. De Alex, én még nem vagyok a bészedbe, úgyhogy gyere ki, te is add. Várjál, mert nekünk belaggolt. Itt vagyok. Jó. Akkor visszük, te is vigyed, Alex. De várj, Alex, állj meg! Mehet. Mehet. Várjál, ha menjek én is oda. Ja, akkor menjél, várjuk. De ember veled nem lehet indexelni, mert te mindig leütsz minket. De hadd menjek én is oda, tesó. Ez nem egyszerre. Nem. Ja, mondjuk ez nem. Dávid, nem zárod be a bézed. Tesó. Na? Tesó. Nem menni akartál. Tesó, biztos. De azok vannak. De Alex, most indexelni szeretnéd a Lost Fruits-ot? Az talán megvan. Nézzük, nézd már! Aztán... De ne, Dávid, egyszerre indexeljétek el. Megadta ingyen a Last Secret-et.